This is quite a spontaneous program. So don't be surprised what happens. And at the same time, don't be surprised if it started late. Okay, Guru Tuma Prabhu, where's your microphone? There it is. Okay, there he is. Are you standing? Is he standing in the camera? Ő látszódik? Just a little detail. Igen? Anybody running the camera? Communication. Okay. Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket ezen a mai programon. I thought you're speaking in English. She's better. Her English is better. If I can, I would speak Hungarian. Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket a mai programon. Ahogy Maharaj is említette, ez egy spontán program, amit 2 nappal ezelőtt egyeztettünk, hogy akkor ezt ma fogjuk tartani. Volt arról szó, hogy amikor megérkeznek az új festmények a templomszobába, akkor azt majd megünnepeljük. És végül úgy döntöttünk, hogy akkor ezt a mai napon tesszük meg. And then we decided that it will happen today. Ezek a festmények nagyon csodálatosak, fogjátok majd ti is látni. These paintings are really wonderful, you'll all see. Srila Prabhupada mondta, hogy ezek a festmények igazából ablakok a lelki világra. Srila Prabhupada said that these paintings are actually windows to the spiritual world. És valóban, amikor felhelyeztük őket ide a templomszoba falára most délután, amikor megérkeztek, and actually when we put them up on the wall in the temple room today in the afternoon when they arrived, akkor tényleg olyan volt, mintha így kinyílt volna a templomszoba, és így kitekintenénk egy másik szférába. It was like the temple room opening up, and if we would have a window into another world. A mai programon akkor Taralakshmi Matajit fogom megkérni, hogy egy nagyon picit beszéljen arról, hogy hogyan készül egy ilyen alkotás. I will ask Taralakshmi Mataji to speak a little about how such work comes to be. Én nagyon nagy megtiszteltetésnek tekintettem, amikor részese lehettem ennek, hogy ezek a képek most végül itt lehetnek a falon. I feel really honored that I was part of the process, that these paintings are now here on the wall. Mert sose tudtam elképzelni, hogy jön létre egy ilyen fantasztikus műalkotás. Because I could never imagine how something like this takes shape. És akkor így volt lehetőségem valamennyire részesévé válni ennek az alkotási folyamatnak. I was somewhat part of the process. És szeretném, hogy ti is valamennyire akkor ilyen módon bepillantást kapjatok abba, hogy készül el egy ilyen fantasztikus festmény. I would like you all to also have some understanding of how such a wonderful painting comes to be. Ezt fogom majd kérni Taralakshmi Matajit, hogy erről beszéljen egy picit. So I will ask Taralakshmi Mataji to speak a little about that. Több évvel ezelőtt kezdtük el ezeknek a képeknek a tervezését, amikor Maharaj elkezdett Taralakshmi Matajival egyeztetni ezekről a képekről. Azt hiszem ez még 18-ban, 19-ben volt, tehát egy 4-5 évvel korábban. The planning took place a few years ago when Maharaj started to plan with Taralakshmi Mataji, and that was somewhere in 2018. Az első kép a Jagai Madai keftelésnek a megjelenítése, ugye ez már 2 éve megérkezett. The first painting of Jagai and Madai arrived 2 years ago. De a mostani 2, ami még ugye le van fátyolozva, még titok fedi, hogy pont mit ábrázol, ez ma érkezett meg hozzánk. But the 2 other paintings that are still veiled, it's still a secret what they will show us. They've arrived today. És nagyon izgalmas volt, mert
még a hét elején a keretezőnél voltak a képek, aztán elvittük őket szkenneltetni, és ma délután hoztuk el őket, szóval még így nagyon sok bizonytalanság volt, hogy akkor megérkeznek, minden rendben lesz. Végig izgultam az egész napot. And there was a lot of excitement, and I was also very nervous because the paintings were framed, and then we had to take them to the scanner, and it all happened today, and it was just this afternoon that we got them. És ugye ezek vászonfestmények, 2,5 méterszer 1,40-es képek, ezeket csak így mozgatni és biztonságba tudni, ez nagyon komoly They're dolog. painted on canvas. They are 2.5 meter by 140 centimeters, and it's not so easy to move them around. De akkor biztonságban megérkeztek, But they arrived safely, és akkor nem sokára láthatóvá is válnak. and soon you'll all be able to see them. Át is adom a szót Tarlaksi Matajinak. Kérlek, hogy gyere ide. Maybe in the meantime I can just introduce Tarlaksi Devidasi. Közben lehet, hogy bemutathatom Tarlaksi Devidasi, Just in case someone thought there was another person called Tarlaksi Mataji. hogyha esetleg valaki azt gondolna, hogy van valaki más, akit Tarlaksi Matajinak hívnak. Mataji is not a name, Mataji ez nem egy név, so we call people by their names. Devidasi in this case. az embereket a nevükön hívjuk, ő Devidasi. But if I call it, then I say, well, I say Tarlaksi. But someone else will say, Govindahari will say Mataji. Ha szólítanám, hát én azt mondanám, hogy Tarlaksi, de mondjuk Govindahari azt mondaná, hogy Mataji. And Tarlaksi has been with us for a long time. Tarlaksi régóta itt van velünk. Since when? Mióta? 1986. 19? 86. I met the devotees. 96. 86. 86. 80s. 86. She met the devotees in 1986. 86. 1986-ban találkozott Tarlaksi a baktákkal. So that's a long time. Az hosszú idő. And more or less since day one, her service has been painting. És az első naptól fogva a szolgálat az a festés volt. And like Srila Prabhupada said that Krishna will teach you. És hogy Srila Prabhupada mondta, Krishna majd tanítani fog. When devotees came and they weren't artists, they just liked to paint or they liked to draw. Amikor jöttek a bakták, hát nem voltak művészek, csak szerettek rajzolni vagy festeni. But Prabhupada wanted pictures for his books. De Prabhupada akarta, hogy a könyveiben legyenek képek. So Srila Prabhupada said, Krishna will teach you. És akkor azt mondta Srila Prabhupada, hogy majd Krishna megtanít. And that's what happens, right? Krishna teaches you. Ez történik, ugye? Krishna megtanít. Okay, and now I'll just hand this over to her. Átadom a szót neki. And she can tell you a little something about what it takes to make a painting. És egy kicsit tud beszélni arról, hogy miből áll, hogy elkészüljön egy ilyen festmény. It's a lot more than it takes to look at it. Sokkal több telik, mint nézni. Okay. You have to speak in the microphone, yeah. Először is, amikor valamelyik keftelést kiválasztjuk, First of all, when we choose a pastime, akkor nagyon sokat olvasunk. we read a lot. Arról a keftelésről, ezekhez, amik Úr Csétanyát ábrázolják. We read a lot about pastimes that are about Lord Chaitanya, Főleg a Csétanya Csaritámrita, especially Chaitanya Charitamrita, Csétanya Bhagavata. Chaitanya Bhagavata. És amikor olvasom a könyveket, akkor mindig jegyzetelek. And when I read the books, I always take notes. Próbálom elképzelni a jeleneteket, I'm trying to imagine the scenes, és akkor mindent, amit lehet, ami érdekes lehet egy képbe, azt összegyűjtöm. and I'm trying to collect everything that may be interesting in a picture, Ami teljesen a hangulatot is átadja, a részleteket. that shows the mood, the details.
és hát utána kezdődik a tervezési folyamat, nagyon sok skiccet készítek. And then starts the process of planning. I make a lot of drawings. És aztán valahogy, amikor ezek a rajzok beérnek, akkor kezdődik az igazi kompozíció, összeállítás. As the drawings gradually mature, then we start to put together the composition. Kicsit néha ahhoz hasonlítom, mint ahogy egy filmrendező. Megvan a témája, megvannak a szereplők, és akkor elkezdi rendezgetni a kamera előtt, hogy akkor, ha ez itt áll, ez az alak, a másik ott, akkor úgy, hogy mi az a jelenet, vagy az beállítás, ami pontosan azt, amit szeretnénk, kihangsúlyozza. I can compare it to a film director putting together a film, and they are choosing the actors and where they are and what they do and the details. Aztán most az utóbbi években, amikor már a digitális világ kinyílt előttünk, akkor a rajz után Photoshopban, digitálisan szoktam már színesbe elkezdeni a képeket megtervezni. So in recent years that the technology has developed, after having the drawings, I use programs Photoshop program to create the colors for the painting, like the plan. Régen az igazi nagymesterek, azok is nagyon sok kisebb tanulmányképet készítettek a nagy festmények előtt. Főleg amikor nagyon sok alakból áll, nagyméretű a kép, akkor mindig sok kisebb tanulmányképet festettek olajba. Great famous painters also used this method, that when they wanted to paint something huge, then first they made several small versions of the picture. Ez mint egy gyakorlat, de ugyanakkor egy biztosíték, hogy tényleg jól fog kinézni a teljes kép. It's both practice and it's also a kind of guarantee that the big picture will look good. Most egy trükköt elárulok. Amikor fekete-fehér rajzot készítünk, akkor nagyon sok olyan hiba lehet a képbe, amit a fekete-fehér kép nem hoz ki. So to tell you a secret, when we create a black and white drawing, then we can make many mistakes that don't show in the black and white. Hogyha néha ugyanezt a fekete-fehér képet, hogyha színesbe hozzuk, akkor az összes hiba, valakinek túl nagy a feje, túl kicsi a keze, ezek mind kijönnek. So when we give color to the black and white painting, sometimes we see that the proportions are not right, someone's head may be too big, and all the mistakes show. Úgyhogy amikor erre először rájöttem, akkor megfogadtam, hogy soha nem kezdek el úgy olajba festeni, hogy előtte nincs meg a színes terv. So when I realized this, I took a vow that I will never start to paint with oil before having a colored plan. Ezért ezek már úgy készültek, ez a 3 kép ide Diane Tevijay Gorangának, hogy digitálisan, hát először is lemértük a templomszobának a falát, a méreteket, fényképeket készítettünk, és magát az egész falat behoztam egy digitális fájlba. So with these pictures here in the temple room, we started to work with the size of the temple room, measuring everything, and then having it all in a digital file. És akkor már az kiadta, hogy mekkorák legyenek a képek, beleszámoltuk a kereteket, és akkor lefixáltuk, hogy mekkorák a méretek. We calculated the width of the frame and decided on the size of the pictures. Ami még nagyon fontos egy ilyen óriási képnél, hogy a horizontot úgy kell meghatározni, hogy hát ez is már egy ilyen technikai dolog, hogy természetes legyen, amikor rájuk nézünk, mivel hogy maguk a képek magasan vannak.
egy horizont. When we create a painting like this, it's also important to have a good decision of where is the horizon, because we will see it from a certain perspective. Ezután megrendeltük, amikor megvoltak a színes tervek, minden méret, akkor megrendeltük a falléceket. And then when we had the colored plans, then we ordered the... Ezeket a vakrám, de hogy van angolul? Amire festetek, vagy? Stretching frame. The stretching frame. És otthon, hát először a dzsagálymadályos képet felfeszítettük, át kellett rendezni a szobát, hogy elférjen, és akkor ott otthon kivetítettük. We had to rearrange the whole apartment so that we could put up the whole canvas and projected the picture onto it. És utána kezdődik a festés. And then started the process of the painting itself. Az teljesen klasszikus olajfesték. It's a classic oil painting was used. Igazából úgy sokat nem tudok többet. There's not so much to say about that. Így jó lesz, Kurmarács? Can everybody hear? Jól hallottatok mindent? Okay. Well, the paintings were sort of long time coming. A festményekre már régóta várunk. When we first renovated this place, we put up these temporary paintings, and they would be up for about a year or two. Amikor idejöttünk, renováltuk ezt a helyet, akkor feltettünk képeket, az volt a terv, hogy 1-2 évig lesznek. So anyway, that was 15 years ago. Ez 15 éve volt. And that's pretty good by ISKCON standards. Ami az ISKCON standardek szerint elég jó. I didn't expect anything in my life. Nem számítottam rá, hogy lesz valami még az életem alatt. But yes, they're really wonderful works of art. Nagyon-nagyon csodálatos művészeti munkák. And you have to appreciate, well, you can appreciate, although nowadays there's not much that goes by the name of art. És manapság nem sok mindent takar ez a szó, hogy művészet. Most of the artists, they could be cleaning toilets or something and be more useful. Művészek javarésze tisztíthatna WC-t. But anyway, this is it's real art because it expresses a picture of transcendence. De ez igazi művészet, mert a transzcendenst mutatja be. And well, when if I remember right, when we first spoke about them, és ha jól emlékszem, amikor először beszéltünk róluk, then I just I said, well, whatever you think. Azt mondtam, hogy hát amit gondolsz. That's the way sort of over the years I've ended up working with Tárlakshmi to one extent, Vishwambar to another. És az évek során így kezdtünk el dolgozni valamilyen mértékben Tárlakshival, Vishwambarral egy másik mértékben. I don't tell them what to do. I just say, just do whatever you think. Nem mondom meg nekik részletesen, hogy mit csináljanak, azt mondom, hogy hát csináljatok, amit gondoltok. And then just recently they really took that seriously. És nem régiben ezt komolyan vették. Because they did paintings for one whole book. Mert egy könyvhöz minden festményt elkészítettek. And I just got to see them yesterday. És csak tegnap láttam őket. After they're all done. Azután, hogy mind kész lettek.
Már az első kötettől kezdve mindig ott van a link, Guruás megnézheted. Anyway, I forget things. Van egy link, ahol Guruás megnézhetné, de Guruás megfeledkezik róla. But anyway, it always turns out just right, just perfect. De mindig jó az eredmény, tökéletes. So this Budapest temple is about Chaitanya Mahaprabhu, or rather Gornitai. A budapesti templom Chaitanya Mahaprabhuról szól, vagy inkább Gornitájról. As New Brajadam is about Radhesham. Ahogy új Rajadam Radheshyamról szól. Here our business is spreading Krishna consciousness, preaching. Itt az a dolgunk, hogy terjesszük a Krishna tudatot, hogy prédikáljunk. Distributing books, chanting Hare Krishna. Osszuk a könyveket, énekeljük a Hare Krishnát. And distributing prasadam. És osszunk prasádamot. So these are our fulfillment of Chaitanya Mahaprabhu's mission. Így teljesítjük be Chaitanya Mahaprabhu misszióját. And so that people will be able to really visually relate to what's in Prabhupada's books. És hogy az emberek vizuálisan tudjanak viszonyulni ahhoz, ami Prabhupád könyveiben van. Then we have these paintings. Ezért vannak ezek a festmények. Srila Prabhupada was very grandiose in his vision. Srila Prabhupád víziója nagyon grandiózus volt. For instance, our Gita Nagari farm for Srila Prabhupada was the place which was meant to embody the Bhagavad Gita. Srila Prabhupádnak az volt a vágya, hogy a Gita Nagari farm megtestesítse a Bhagavad Gitát. So Prabhupada wanted a diorama. Azt akarta, hogy legyen egy dioráma. For every verse of the Bhagavad Gita. A Bhagavad Gita minden verséről. 700 life-size dioramas. 700 életnagyságú dioráma. So, anyway, here we have 3 beautiful paintings, and you want to add something else, Darlakshi? Itt van 3 gyönyörű festmény, és akarsz még valamit mondani? These Hungarians speak perfect English, by the way. It's just they got this phobia about not. Ezek a magyarok amúgy tökéletesen beszélnek angolul, csak ilyen fóbiájuk van. Okay, go ahead. Amikor megterveztük ezt a templomot, akkor már ebből a 3-ból 2 keftelésről beszéltünk mi Guru Maharaj, akkor én már készítettem hozzá rajzokat. When we were planning this temple, we already spoke about 2 of these pictures, the topic of them. I've already created some drawings. Most nem árulom el, hogy melyik. A középső, az Guru Maharaj úgy akarta, hogy egészen hosszú. Oh yeah, that's right. I'm not going to tell the topic, but the middle one, the plan was that it's going to be as long as the wall. Sőt, hogy a falra fessük és teljesen kitöltse. Actually, the plan was to paint it on the wall and to fill it out completely. De aztán, amikor neki kezdtem a tervezésnek, akkor láttam, hogy ez technikailag, hát még az, hogy ilyen hosszú, hogy 6 méteres legyen, nem fogom tudni, hogy festeni technikailag nem fért volna nekem sehol. But when I started to contemplate, then I realized that to have a 6 meter long painting, I wouldn't have been able to do that. És akkor kérdeztem meg Maharajot, hogy inkább lehetne 3. And then I asked Maharaj if we could have 3 bigger pictures. Egyenletesen elosztva, és akkor így lett a plusz kép. This is how the third picture came to be. Amit tényleg annak a témája, azt én választottam. And the topic of that was actually chosen by me. De mindig, amikor dolgozom, akkor megmutatom Guru Maharajnak. But whenever I work, I always show my work to Guru Maharaj. It's a good thing my hearing's going. Köszönöm. Mit? De hát még nem leplezték le. That's it. Okay, we'll
guess you'll speak, and then when we pull it down, then do some Igen, chant, hogy you chant Hare Krishna. énekeljünk egy kicsit, és akkor mindjárt Csabi, majd amikor szólunk, akkor kicsit még arrébb is tolhatod a létrát, hogy ne takard el a képet, amikor... Várjál még. Egyszer egyet, csak egyet egyszer. Igen, egyszer egyet. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Jai Shri Chaitanya Mahaprabhu ki jai, Shri Siddhartha Vijay Gauranga ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Janitai Gaura Premanandi. Hari before today we thank you Lakshmi. Thank you very much for your talk and thank you for all your hard work. Köszönjük a sok munkádat. Om Gyana Timirandasya Gyananjana Salakaya Chakshurun Militam Jena Tasmai Shri Guruve Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare. We advertise this for two functions. I will just add a third one on to it.
két dolgot akartunk itt ünnepelni ma, és most egy harmadikat hozzá fogok tenni. This first one was the unveiling of these pictures. Így hirdettük. Az első az a képeknek a leleplezése volt. The second was that today is April 28th. A második az volt, hogy ma van április 28-a, which for me is always a special day, ami számomra mindig egy különleges nap, because it's a day that I moved into the temple. mert ez az a nap, amikor beköltöztem a templomba. And this was 50 years ago. Most ez 50 évvel ezelőtt történt. So I'll say a little about that. Egy kicsit fogok erről beszélni. And the third thing, which everyone should keep in mind, and now I'm talking to the Hungarians. És a harmadik dolog, amit mindenki tartson észbe, és most a magyarokhoz beszélek, is that we have 3 more weeks until the opportunity to hand in your your tax forms to the government and to fill out the 1% donation to the religion of your choice. hogy még 3 hét áll rendelkezésre, hogy az 1%-ról rendelkezzen mindenki az általa választott vallási intézménynek. Now, if the religion of your choice isn't the Hare Krishna movement, then you can leave right now. Hogyha ez a választott vallási csoport nem a Hare Krishna mozgalom, akkor most mehettek is. But if it is, then you should remember what our technical number is. De ha az, akkor emlékezzetek a technikai számunkra. And if you haven't submitted that form as yet, then please do so. És ha még nem adtátok be ezt a rendelkezést, akkor légy szíves, tegyétek meg. So May 20, right? Május 20-a, 22. 22. Május 22 a határidő. And it's extremely important for many reasons. Ez nagyon fontos sok szempontból. One, because many of our infrastructure projects are being financed by that. Az infrastruktúra projekteket ezt finanszírozza. Currently, our new Food for Life facility. Például most az új Food for Life épületünket. And also the purchase of our new, well, not new, because we've been in it for a long time, but our temple in Eger. És az egri templomunkat is. So this all comes from as well as other things. This all happens as a consequence of the many people in Hungary who donate to the Krishna consciousness movement. Ezek és más dolgok is azáltal válnak lehetségessé, hogy nagyon sokan Magyarországon támogatják a Krishna tudatos mozgalmat. And of course it's extremely important in the sense that it really defines numerically how many people sort of identify with MKTHK, which is the Hungarian version of ISKCON. És persze azért is nagyon fontos, mert számszerűleg megmutatja, hogy mennyien támogatják vagy azonosulnak az MKTHK-val, ami a magyar változata az ISKCON. So, if you haven't done it, please do it. If you know other people, then just put in a little energy, extra energy into that. It really means a lot. Tehát ha még nem rendelkeztetek, akkor kérlek, hogy rendelkezzetek, és hogyha ismertek olyat, aki még nem rendelkezett, akkor tegyetek bele egy kis energiát, mert nagyon sokat számít. We have a team of devotees who work half the year. This is their service. Van egy bakta csapat, akinek az év felében ez a szolgálata. Okay, then let me move on. Hadd menjek tovább. You know, when we
at the time when I was a young devotee, amikor fiatal bakta voltam, the things that we did, most of the things that we did, were things that were passed down from Srila Prabhupada. a legtöbb dolog, amit csináltunk, az Srila Prabhupádtól jött. It just reminded me of the paintings as we were looking at them. És eszembe jutott a festményekről, ahogy nézem őket. Now, one of our sort of sadachar or behavior. You can open this other door. Miért nem nyitjátok ki azt a másik ajtót is? And one of the ways in which we related to the paintings, és az egyik mód, ahogy mi viszonyultunk a festményekhez, was that just the deities. mint a murtikhoz. So try not having your back to the pictures in the temple room. Próbálj ne ülni háttal a képeknek a templomszobában. So of course that was really tough. Persze ez nagyon nehéz volt. But one thing was we had pictures, for instance, in the Brahmachari ashram. De voltak például képek a Brahmachari ashramban. Now you can't lay down in front of the pictures. Nem lehetett lefeküdni a képek előtt. You can't change. You can't be naked in front of the pictures. Nem lehet átöltözni előttük. So at night before we would go to sleep, we always had little curtains that we covered the pictures with. És esténként, amikor lefeküdtünk, akkor mindig ilyen kis függönyökkel eltakartuk a képeket. And same thing when we got up in the morning. És ugyanez volt reggel, amikor keltünk. Now would anybody think of doing that now? Gondolna rá valaki most, hogy ezt csinálja? So it gives you a good idea of how much things would change over time. Lehet egy kis elképzelésünk arról ezen keresztül, hogy mennyit változtak a dolgok az idő során. How much things can get lost. Mennyire el tudnak veszni dolgok. And this is one of hundreds of things. És ez egy sok száz dologból. That change since the time when, Prabhupada said, do it like this. Ami változott azóta, hogy Prabhupád azt mondta, hogy így csináljátok. And the only key to success in Krishna consciousness is to do it like Prabhupada said. És a Krishna tudatban a siker egyetlen kulcsa úgy cselekedni, ahogy ezt Prabhupád mondta. So when we're not following what Srila Prabhupada said, then there's very, very little chance of real success. Amikor nem követjük azt, amit Prabhupád mondott, akkor nagyon kicsi esélye van a valódi sikernek. And that's not something new. Devotees have heard that a lot. És persze ez nem egy új dolog, ezt már sokat hallották a bakták. But if you don't know what Prabhupada said, then how can you follow it? De ha nem tudod, hogy Prabhupád mit mondott, akkor hogy tudod követni? That's why, we had Prabhupada Lilamrita. Ezért van a Prabhupád Lilamrita. First we had just the abridged one. Now we have the very, very thick volumes. Először csak a rövidített változat volt, most megvan a teljes vastag kötetek. There's Srila Prabhupada's conversations and letters. Ott vannak Srila Prabhupád beszélgetései, levelei. That's the only way now, and of course there's Srila Prabhupada's lectures and conversations. És persze ott vannak Srila Prabhupád leckéi és beszélgetései. And when you listen to these, this is the only way that you'll know what it is that Srila Prabhupada said. És ha hallgatjuk ezeket, ez az egyetlen módja annak, hogy igazából tudjuk, hogy Srila Prabhupád mit mondott. So, and when we don't know those things, then you're like a ship that doesn't have a rudder or a keel.
És amikor nem tudod, akkor olyan vagy, mint egy hajó, aminek nincs kormánya vagy sertje. There's nothing to actually keep you on course. Nincs semmi, ami irányban tartson. You may have a sail, Lehet, hogy van vitorlád, but if you know well, if you want to go this way and the wind's blowing this way, then you have to have a rudder and a keel. de hogyha te arra akarsz menni, és a szél onnan fúj, ahhoz, hogy tényleg arra tudjál menni, ahhoz kell, hogy legyen kormányod, meg legyen ki. Otherwise, you just get blown off course. Különben el leszel sodorva. All right, I'm not so keen on talking about myself, Nem annyira akarok magamról beszélni, but at least I'll do that for a little while because that's the only perspective I have of what happened around that time 50 years ago. de egy kicsit fogok, mert csak erről van perspektívám, hogy mi történt úgy 50 évvel ezelőtt. Now I could ask who's under 50 or I could ask who's over 50. Megkérdezhetném, hogy ki az, aki 50 évnél kisebb korú, és ki az, aki 50 év feletti. But I'll be polite. Who's under 50? De így fogom kérdezni, hogy ki az, aki még nincs 50 éves. Okay, well, there's so many, it's hard to tell. It's half of a century. It's a long time. Sokan vagytok, nehéz mondani, hogy mennyien. Ez egy fél évszázad. Hosszú idő. And as I was mentioning the other day to devotees, when I moved into the temple in 1973, és hogy már említettem baktáknak, amikor beköltöztem a templomba 1973-ban. I was one of the oldest devotees. Én voltam az egyik legidősebb I személy. was 24 years old. És én 24 éves voltam. Prabhu, where we've been, you've been in Maya all this time. Prabhu, hol voltál? Eddig Májában voltál? Yeah, that's where I was. Igen, ott voltam. Although I was reading Srila Prabhupada's books, going to the temple for quite some years before. És már olvassam Srila Prabhupád könyveit, és látogattam a templomat már egy pár éve. I went to McGill in 1966. 1966-ban mentem a McGill Egyetemre. So something like that, 67, 68, that's when the temple opened. 67-ben, 68-ban nyílt ott a templom. And it was very, very close to the university campus. Nagyon közel volt az egyetemhez. This is in Montreal, by the way. Montrealban. And as far as cities go, it's a lovely city. És ami a városokat illeti, ez egy nagyon szép város. It's not any bigger than it was 50 years ago. Nem nagyobb most sem, mint 50 évvel ezelőtt I volt. went and visited it 4 years back, just before COVID. Meglátogattam úgy 4 évvel ezelőtt, a Covid előtt. And walked around the places around the university where I used to live. És bejártam azokat a helyeket az egyetemen, ahol laktam. Almost the same. Nothing's really changed very much. Minden szinte ugyanúgy volt, mint And that's really downtown. És ez a belváros. It's really close to downtown. The university is very interesting because it's this huge big campus and it's right in the middle of the city. Az egyetem nagyon érdekes, mert egy nagy kampusz van, és a város közepén van. And then it sort of backs up onto Mount Royal, which is a mountain. És elér a Montrealig, ami egy hegy. And the temple was situated just, as I said, nearby, but it was on the second floor. Underneath there was Pines Pizza. És a templom a második emeleten volt, alul egy pizzéria volt, ez a Pines Pizza. We had pizza for lunch today. Ma pizzát ebédeltünk.
supposed to save some for the Sankirtan devotees. Úgy volt, hogy a szankirtanosoknak lesz félretéve. And did you get some? Tettetek félre? You did. And then above that, I think it was just always empty. És felette azt hiszem, hogy mindig üres volt. And on the top floor was a bowling alley. És a felső emeleten volt egy ilyen bowling, magyarul is bowling pálya. Yeah, so bowling alley means it's a nice parquet floor. Az azt jelenti, hogy szép parketta padló. So it's easy to clean, Könnyű tisztítani. nice to dance on. Jó rajta táncolni. And of course it's just one huge big room. És persze egy nagy hatalmas terem. And with it was like this Olyan ceiling. volt, mint ez magas mennyezet. And there was just plasterboard walls. És gipszkarton fal volt. Which means that they went 2 meters high. Ami azt jelentette, hogy 2 méter magas volt a fal. So everybody knew what everybody was saying. Úgyhogy mindenki hallotta, amit bárki más mondott. Because everything you hear over. Mert minden áthallatszott. On the top, it was all open. Mert fölül nyitva volt. And there was the temple room. És volt a templomszoba. And outside was the prasadam room and the entrance. Kint volt a prasádam szoba és a bejárat. And then there was the kitchen. Aztán a konyha. It was a little smaller than the deity room. Kicsit kisebb volt, mint a murti szoba. And then there's the Brahmacharini ashram next to the temple. A templom mellett volt a Brahmacharini ashram. The temple president's office, and that's where he lived with his wife and his young baby. Templom prezident irodája, és ott lakott a feleségével és a kis gyerekével. And then there was the Brahmachari ashram, which was also the book storage room. Aztán volt a Brahmachari ashram, ami a könyvraktár is volt. So that was a Hare Krishna temple. Ez volt a Hare Krishna templom. And so we used to regularly go there. Rendszeresen oda mentünk. And it had never really occurred to me that I should move in. És arra, hogy úgy sose gondoltam, hogy be kéne költöznöm. Wasn't exactly my plan. Nem igazán volt ez a tervem. Although I didn't quite know what my plan was. Bár nem igazán tudtam, hogy mi a tervem. At that time, because by that time I'd dropped out of university. Mert addigra otthagytam az egyetemet. And that wasn't, I had enough experience that wasn't what I wanted to do. És elég tapasztalatom volt, hogy tudtam, hogy na ezt nem akarom. Or at least the profession that I was going in. Vagy legalább azt a szakmát, ami felé azt tartott. And but anyway, at one point I just remember that. Well, I had two occasions. One was sometime around in 1972. De valamikor volt 2 alkalom, az egyik az 1972-ben. Maybe it was in January, February. Maybe it was in December. Lehetett január, február, de lehet, hogy december volt. I don't know, but there was this huge snowstorm. De volt egy hatalmas hóvihar. And when I say huge snowstorm, that's a big snowstorm. És amikor én azt mondom, hogy nagy hóvihar, az egy nagy hóvihar. So Russians know what a big snowstorm is. Az oroszok tudják, hogy mi az a nagy hóvihar. So it's like that. It was, you have like 2 meters of snow fall overnight. Ilyenkor 2 méter hó leesik egy éjszaka alatt. And I went for a walk on the mountain with Angus. És Angusszal elmentem sétálni a hegyekbe. And I don't quite know how we got there because we lived at a good distance. És nem emlékszem, hogy jutottunk oda, mert elég messze laktunk onnan. Maybe I drove there. Lehet, hogy oda vezettem. But all I remember was the snow was so deep he couldn't. Angus was the dog, by the way. És olyan mély volt a hó. Ja, igen, Angus a kutyám volt. Not my wife, the dog. Nem a feleségem, a kutyám. And my wife's name was Rena. A feleségemet Rínának hívták. And so he's huge. He's like this tall.
És egy nagy kutya volt, ilyen magas. But he couldn't walk in the snow. De olyan He had to jump like this. Olyan mély hó volt, hogy nem tudott benne menni, így ugrálnia kellett. And I'm walking in the snowstorm. I'm walking on Mount Royal. We're the only people there. És mentem ebbe a hóviharba, a Montrealon, csak mi voltunk ott. And then about at a distance, I see what I think is a devotee. És akkor a távolban megláttam, azt gondoltam, hogy egy baktát. But I was chanting my rounds. De dzsapáztam a köreimet. And anyway, it was a French-Canadian devotee. His name was Vishwambar. Ő egy francia-kanadai bakta volt, úgy hívták, hogy Vishwambar. And he came up to me and he was just like looking at me. Oda jött hozzám, és csak nézett. I guess he was wondering what I was doing in a snowstorm. Gondolom, I hogy was azon wondering tűnődött. what he was doing in a snowstorm. Ő azon tűnődött, hogy én mit csinálok egy hóviharban, én azon tűnődtem, hogy ő mit csinál itt At egy least I had a hóviharban. dog to walk. He didn't have anything. Nekem legalább volt egy kutyám, amit sétáltattam. And he said, "You chant Hare Krishna?" Kérdezte, hogy dzsapázol? Éneked a Hare Krishnát? And I said, "Yeah." Mondtam, hogy igen. Which was, I didn't have that much of a connection with him, so I guess he didn't remember me so much from going to the temple. Nem volt vele úgy kapcsolatom, biztos nem emlékezett rá, hogy jártam a templomba. And he says, "How many rounds do you chant?" Kérdezte, hogy hány kör dzsapázol? I said, 16. Mondtam, hogy 16-ot. So he said, "You should move into the temple." Akkor azt mondta, hogy be kellene költözned a templomba. And I took that as like a real privilege. Wow, someone thinks that I'm qualified to move in the temple. És ezt nagy megtiszteltetésnek vettem, hogy valaki azt gondolja, hogy én képesített vagyok arra, hogy beköltözzek a templomba. And we didn't talk. It was just the weather was too intense. Nem beszélgettünk, túl vad volt az More or idő. less, that's all that I remember. Többnyire csak ennyire emlékszem. And then sometime later, when I was going to the temple, then someone else also mentioned, "Why don't you come and join and move in the temple?" És aztán egy kicsivel később emlékszem megint, amikor mentem a templomba, akkor valaki kérdezte, hogy miért nem költözöl be. And I thought that was very, very nice of them to invite me. It didn't occur to me that people actually moved into the temple. I thought, they're just like flowers. They were always there. És azt gondoltam, hogy hát ez nagyon kedves tőlük, hogy így invitálnak, mert így nem gondoltam, hogy van ilyen, hogy úgy beköltözni a templomba, azt gondoltam, hogy ott úgy nőnek az emberek, mint a virágok. And at a certain point, I had this thing in my mind. I used to discuss this with my wife. She was also very serious in terms of practicing Krishna consciousness. Aztán egy ponton gondoltam, hogy úgy kellene erről beszélgetni a feleségemmel, ő is nagyon komolyan vette a Krishna tudatot. And I said, "Well, I'm going to move in." És mondtam neki, hogy én beköltözök. And talked about it. And I didn't know, by the way, what they did. Beszéltünk róla, de én nem tudtam akkor, hogy mit csinálnak. I knew that devotees sold books and BTGs because we used to buy them all the time. Tudtam, hogy a bakták árulnak könyveket és BTG-ket, mert azokat mindig vettem. But what it was about, what was the vision, that was like there's no idea. I had no idea. De hogy miről szól az egész, mi a vízió, fogalmam se volt róla. I remember right in the first the times when I was coming to the temple that devotees would preach to me. Emlékszem, hogy amikor mentem a templomba, akkor a bakták prédikáltak nekem. Preach to us. Nekünk. And there was a few devotees who were sort of my mentors. És volt néhány bakta, aki ugye mentorom volt. One devotee, as I mentioned, was this devotee Gokulananda.
Az egyik bakta, akit már említettem, Gokulánanda Another volt. was the vice president, and his name was Vishwakarma. Másik a vice president volt, őt Vishwakarmának hívták. Purumashloka, the temple president, he let others do the preaching. I mean, he didn't preach that much to me, although I got to know much better later on. Uttamaslóka, ő hagyta, hogy mások prédikálnak, vagyis nekem ő nem annyira prédikál, de később jól megismertem. We're still in touch sometimes. Néha még mindig kapcsolatban vagyunk. I'm okay. Sometimes recently he wrote, asked me if he could quote certain parts from one book, one of my books. Nem régen írt nekem, kérdezte, hogy idézhet-e a könyveimből egy részt. What can I say? Mit mondhatnék? So you're my temple president. Te voltál a templom prezidentem. I can't say no. Nem mondhatok nemet. And yes. I can't remember anything they said. Nem emlékszem semmire, amit mondtak. No. I mean, I would walk out after sitting there for like an hour and a half, and my head was always in such a haze that I just couldn't. I couldn't remember. I didn't know what they said. Hallgattam őket másfél órán keresztül, de aztán kimentem, olyan ködös volt a fejem, hogy nem tudtam emlékezni rá, hogy mit mondtak. It was really, I love being with the devotees. Nagyon szerettem a baktákkal lenni. And prasadam was wonderful. A prasádam csodálatos volt. And kirtans, I used to be very active when they had kirtans. És a kirtanokban nagyon aktív voltam. But when they would sit and preach, I couldn't retain it. I didn't even follow what they were saying. De philosophy. Leültek, hogy prédikáljanak nekem, akkor úgy nem maradt meg semmi, nem is igazán tudtam követni a filozófiát. I was an engineer. I was used to formulas, but philosophy. Mérnök voltam, egyenletekhez szoktam, filozófiához nem. But I read the books and I started more and more getting into being able to read. De olvastam a könyveket, és aztán egyre inkább volt kedvem olvasni. Anyway, so I decided that May the 1st I'm moving in. Aztán eldöntöttem, hogy május 1-én beköltözöm. And anyway, I won't get into sort of interpersonal things that took place at that time. A személyes kapcsolatról most nem fogok beszélni, ami akkor volt. But things just became so intense. You know, you're waiting for something. Something's going to happen on this day, and just wait, and it gets more and more intense. De van ez a várakozás, hogy most megvan, hogy melyik nap valami fog történni, és akkor egyre ilyen felfokozottabb vagy. So I just said, this is no good for anybody. I'm just leaving. I'm going tomorrow. És akkor gondoltam, hogy hát ez így senkinek nem jó, holnap megyek. So we packed everything in. I had this very beautiful, brand new Volkswagen Beetle. Volt egy nagyon gyönyörű bogárhátú Volkswagenem. And then everybody and everything in the car. Minden bekerült a kocsiba. And I took very few things with me to the temple. Nagyon kevés dolgot vittem magammal a templomba. And everything else I dropped off at my mother-in-law's, my in-laws. És minden mást az anyósomiknál hagytam. And that was a couple of times my wife came to the temple, but that was it. I never really heard from them or saw them ever since. Párszor eljött a feleségem a templomba, de nem igazán hallottam felőlük, vagy láttam őket azóta. So it was, but gradually I started to, it took a little while, probably a couple of years. Egy kis időbe tellett, valószínűleg néhány évbe, that I really did something smart.
hogy igazából valami okosat csináltam. Now, up until in my life, I didn't do many smart things. Addig az életemben nem sok okos dolgot csináltam. I did many impulsive things. Sok impulzív dolgot csináltam. I still tend to be impulsive. Még mindig van rá hajlamom. But that was a very smart thing. De ez egy nagyon okos dolog volt. Because somehow or another, I was also fortunate, just like all of you. Mert valahogy én is nagyon szerencsés lettem, ugyanúgy, mint ti mindannyian. That I bumped into the truth. Hogy belebotlottam az igazságba. Which is very, well, it's not rare, it just does not exist in the world we live in today. Ami nem, hogy ritka, hanem nem létezik a világban, amiben ma élünk. And it became, just after a little while, it became started to clear that there's actually a mission here. És egy idő után kezdett úgy kikristályosodni nekem, hogy itt van egy misszió. And Srila Prabhupada actually had a mission. Hogy Srila Prabhupádnak igazából volt egy missziója. And that mission was Lord Chaitanya's mission, Pritiviti Yacha Yatra Nagaradi Gram, that in every town and village people should chant Hare Krishna. És ez a misszió, ez az Úr Chaitanya missziója volt, hogy minden faluban és városban az emberek énekeljék a Hare Krishnát. In every household, there should be Srimad Bhagavatam and the Bhagavad Gita. People should be reading, studying these books. Minden házban legyen Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, hogy az emberek tanulmányozzák ezeket a könyveket. Worshiping Gornitai. Imádják Gornitájt. And chanting japa. És japázzanak. So, and it became at that time, well, devotees here who were in the early 90s. És a bakták, akik itt vannak a 90-es évek eleje óta. Who joined in the early 90s? Okay, well, you can see who's here. But anyway, devotees, it was like rain. They were just like falling from the sky. Olyan volt akkoriban, minthogyha bakták esnének, bakta eső lenne, potyognának az égből. So many devotees didn't know where to put them or what to do with them. Olyan sokan csatlakoztak, hogy nem tudtuk, hogy hova tegyük őket, mit kezdjünk So velük. even now, devotees come and they go on Sankirtan. Ma is jönnek a bakták, és akkor mennek Sankirtanra. But we had so many devotees. Hungary is a small place. We couldn't send them all on Sankirtan in Hungary. Annyi baktánk volt, és Magyarország egy kis ország, nem lehetett mindenkit Sankirtanra küldeni. So Italy, Germany, Scandinavia, mentek Olaszországba, Németországba, Skandináviába, Franciaországba, mindenfelé. So we went everywhere. Mindenhova mentünk. So it was also a time like that. Az is egy ilyen időszak volt. Many devotees were just moving in. Sok-sok bakta költözött be. And there was a real Hare Krishna explosion. És volt egy igazi Hare Krishna robbanás. Up until Srila Prabhupada's time and then even beyond Prabhupada's time, during the 70s up until the, end of the 80s, it was... Srila Prabhupada idejében, és azután is, még a 80-as években is. Extremely exciting time like that in the Western world, North American world. Egy nagyon izgalmas időszak volt a nyugati világban, Észak-Amerikában. I'm just looking at the time. Csak nézem az időt. So it was when we joined, it was really quite a challenge to primarily our parents. Amikor csatlakoztunk, akkor ez egy igazán nagy kihívás volt, főleg a szülőknek. Now, when devotees come and move in the temple here, amikor jönnek a bakták és ide beköltöznek a templomba, they got beds. Vannak ágyak. They have, the bathrooms. Van fürdőszoba. We have beautiful temple room and gyönyörű everything. templomszoba. And it does look like it's sort of reflecting Indian culture. Nem néz ki úgy, mintha tükrözni az indiai kultúrát. But, when we joined, we lived in a bowling alley. De amikor mi csatlakoztunk, akkor egy bowling csarnokban laktunk. So
it's hard to convince people that the absolute truth comes from a bowling alley. Nehéz meggyőzni az embereket, hogy az abszolút igazság egy bowling csarnokból származik. And we didn't have beds. És nem volt ágyunk. Beds were Maya. Az ágy az májá volt. There's only one person who slept in bed. Egyetlen egy személy aludt ágyban. And that was Prabhupada. Az Prabhupád volt. So other than that, you don't sleep in beds. Rajta kívül nem alszunk ágyban. And we had a bathroom, but men, women, we all shared one room that we turned into a bathroom. És volt fürdőszobánk, de férfiak, nők ugyanazt a helységet használták, amit fürdőszobává alakítottunk. Yeah, it was just actually a toilet room before. Előtte egy ilyen WC helység volt. We put in a shower. Beraktunk egy zuhanyt. One sink. Egy mosdót. That's it. Ennyi. So I mentioned this before. Ladies first in the morning, and then after that the men. Ezt már említettem, először mentek a hölgyek, aztán a férfiak. No warm tap. It just doesn't even exist. There's no question of turning on the warm water. Nem létezett melegvízcsap. There is no warm water. Nem jött szóba, hogy valaki melegvizet. And in Montreal in the winter, cold water is cold water. És télen, Montrealban a hideg víz, az hideg. Men, women washing your hair, and there's only one water, and that's cold water. Férfiak, nők hajat mosnak, csak egyfajta víz van, hideg víz. Warm water, it's just, if there was, and you used it, you'd be out of the temple. Hogyha meleg víz volt, és valaki használta volna, akkor kirúgták volna a templomba. Ilyen embereket nem tolerálunk. You want hot water, go back to your mother. Meleg vizet akarsz, menj vissza anyukádhoz. And we had no money. És nem volt pénzünk. Slight little detail. Egy kis részlet. So, which meant that like in Ujvajadam, we eat what we grow. Mint Ujvajadamban, ugye azt tesszük, amit termelünk. So here we ate what we begged. Itt meg azt tettük, amit koldultunk. Friday, they would go to the market. We would beg from the market stalls, and whatever we got, that was the menu for the week. Pénteken mentünk a piacra, koldultunk, és amit kaptunk, az határozta meg, hogy mi volt a menü a héten. And I think I mentioned that I was very attached to drinking milk. És azt hiszem, hogy már említettem, hogy én nagyon ragaszkodtam a tejhez. But it was a couple of years I joined before I actually really drank milk again. De eltelt egy pár év, miután csatlakoztam, hogy újra tudtam tejet inni. We would get powdered milk. Milk port kaptunk. The government had powdered milk, and they would give it away to charities. A kormánynak volt tejpora, és ezt osztották. So that was that was how we lived. We didn't have plates. Ilyen jótékonysági szervezeteknek nem voltak tányérjaink. It took me about 10 years here in Hungary. Körülbelül 10 évig tartott itt Magyarországon. To get used to this habit that devotees have their plates and they put their plates away, and when it comes for eating, they show up with their plates in their hand. It just never experienced that before. Hogy a baktáknak van tányérja, és akkor azzal jönnek, amikor jönnek enni. Sose volt ilyen tapasztalatom korábban. That you had your own plate. Hogy van saját tányérod. Well, first of all, we had no plates. There was no such thing as a plate. Nem volt ilyen, hogy tányér. Not even a paper plate. Még papírtálca se volt. Paper plates cost money. Papírtálca pénzbe kerül. So we used to just have a piece of wax paper. Egy darab zsírpapírunk volt. And then we just serve out on a wax paper. És zsírpapírra osztottuk az ételt. And we ate nicely. Finomakat ettünk. But it was, like I said, it was very, very simple. De ahogy mondtam, nagyon egyszerű volt. But that was a very wonderful experience. Sleeping on the floor. You didn't have money to heat, then you don't heat. Ez egy nagyon csodálatos élmény volt. A földön aludtunk, és hogyha ugye nincs pénzed fűteni, akkor nem fűtesz. And there was a very strong
mood of respect. És nagyon erős tiszteletteli hangulat volt. Even between devotees. Bakták között is. An uninitiated devotee treated an initiated devotee like, whatever they say, that's law. Egy avatatlan bakta, egy avatott baktára úgy tekintett, hogy amit mond, az a törvény. Then if someone was a Brahmin, I mean, Brahmins, whatever they speak is the truth, right? So Brahmajanati Brahmana, Brahmin is whatever he says is Brahman. So you just accept everything that they say. És hogyha valaki brámana volt, ugye a brámana, a brahman képviseli, bármit mond, az igaz, ezt elfogadom. Temple president, and then of course GBC. És aztán templom president, és persze a GBC. So GBC was, we used to always say, he's 2 steps away from God. Azt szoktuk mondani, hogy 2 lépésre áll Istentől. Because the first step was Prabhupada. Mert az első lépés Prabhupád volt. And they were Prabhupada's representative. És ők voltak Prabhupád képviselői. Wow, it's 2 steps away from God. 2 lépésre Istentől. It sounds very close. Nagyon közelnek hangzik. So, yes, GBCs, sannyasis, big reception and foot bathing, and it was quite an event. Szanyásziknak mindig nagy fogadtatás volt, lábmosás, nagy ünnep volt. And that mood of respect came from Srila Prabhupada. És ez a tiszteletteli hangulat, ez Srila Prabhupádtól jött. Prabhupada was very respectful of his own disciples. Prabhupád nagyon tiszteletteli volt a saját tanítványaival szemben. He dealt with them very nicely, and he built faith. Nagyon szépen bánt velük, és hitet épített. He generated faith of the devotees in each other. És hitet épített a baktákban egymás felé. So that was a really wonderful experience. Ez egy nagyon csodálatos tapasztalat volt. And even at that time, which is, already 7 years after Srila Prabhupada began the Krishna consciousness movement. És még 7 évvel azután is, hogy Srila Prabhupada elkezdte a Krishna tudatos mozgalmat. It was rare that somebody left Krishna consciousness. Ritka volt, hogy valaki elhagyta a Krishna tudatot. That was like, but if it happened, no one talked about it. De ha történt ilyen, senki se beszélt róla. It was like taboo. You don't talk about things like that. Az olyan volt, mint egy tabu. And no one lived outside the temple. És senki nem lakott a templomon kívül. And if you happened to be a devotee and you lived outside the temple, és ha esetleg bakta voltál és a templomon kívül laktál, then the only thing you would ever hear when you came to the temple, akkor amikor eljöttél a templomba, egyetlen egy dolgot hallottál, is you have to move in the temple because you're in Maya, Prabhu. hogy be kell költöznöd a templomban, mert Májában vagy, Prabhu. So, like I said, our temple president, wife, his baby, and they were just living right there. Ahogy említettem, a templom prezident, a felesége, a kis csecsemő együtt ott laktak a templomban. So it was extremely austere. Rendkívül lemondott volt. And that's also probably something that's gone for good. És azt hiszem, hogy ez is már örökre tovatűnt. We live under much different circumstances. Egész más körülmények között élünk. And at that time somehow the psychology of the youth was different than now. Akkor valahogy a fiatalok pszichológiája másmilyen volt. Whatever parents had thought or done was bad. Bármit is mondtak vagy gondoltak a szülők, az rossz volt. And so didn't want any of it. Ebből nem kértünk. So that included their lifestyle, their way of dressing, everything. Ez hozzátartozott az életstílusuk, ahogy öltözködnek, minden. So the Hare Krishnas really dressed and looked different. A Hare Krishnások mind máshogy öltöznek és máshogy This was néznek the ki. hippie revolution. Ugye ez a hippie forradalom volt. There was no
nobody more hippie-ish than the Hare Krishnas. Senki se volt hippibb, mint a krisnások. So that's why the hippies just loved them, you know. Ezért a hippik imádták They őket. danced, Táncolnak, they sang, énekelnek, they really dressed wild. vadul öltöznek, And when everybody else was, you know, growing their hair long, és amikor they shaved mindenki their head. No one had ever thought about shaving their head at hosszú that hajat time. növesztett, ők leborotválták a fejüket, erre senki nem gondolt So they were korábban. like really, really far out people. Nagyon klassz emberek voltak. And most important of all is they fed everybody. És a legfontosabb dolog, hogy mindenkit Anybody megetettek. who showed up anytime at the temple got prasadam. Bárki jött a templomba, bármikor, mindenki kapott This prasadamot. was, yeah, quite interesting. There was always prasadam. Érdekes, hogy mindig volt prasadam. Miss? There was always prasadam. Mindig volt For prasadam. whether it was just some halava or so on, but Vagy kis halava, vagy valami. so there was never any shortage of food to offer, and that was a huge draw for people. Sose volt hiány az ételt illetően, és ez nagyon vonzó volt az embereknek. So yes, it was sort of embraced a very austere life. Tehát egy nagyon lemondott életet éltünk. I remember that when my parents, well, after I got married, Emlékszem, hogy azután, hogy megházasodtam, or say a year or two after I got married, egy-két évvel azután, then we threw all our furniture out. kidobtuk az összes And bútorunkat. one day they showed up, Egy nap jöttek a you know, like parents come to visit, szülők, néha meglátogatják az embert, and there's nothing. és nem volt ott semmi. It's just a mattress on the floor. Csak egy matrac volt a And that's földön, it. és ennyi. Where do we sit? Hova üljünk? We sit on the floor? A földre. And so that was like really, it was whatever, whatever our parents' generation had achieved. This was the post-war generation. Well, not post-war generation. We were the post-war generation. They were the war generation. Bármit, amit a szüleink elértek, ugye ők voltak a háborús generáció, mi voltunk a posztháborús They generáció. were post-war because they lived through the war. Hát ők is a háború utániak voltak, mert átélték a háborút. And whatever they worked really, really hard for who? És amiért What nagyon keményen Parents are dolgoztak, doing it for my children. kiért? Ugye a szülők a gyerekeikért dolgoznak, And then all of a sudden children just say, I don't want any of it. és aztán hirtelen a gyerekek azt mondják, hogy köszönjük, It's, ebből nem kérünk. It's like really, really difficult for parents to digest. Ezt nagyon nehéz a szülőknek I mean, megemészteni. they can't. Nem It's- tudják. It's rare. And not only it's an issue of digest, but then to actually see how children are willing to live this very simple lifestyle. Ritka, aki meg tudja emészteni, és milyen ezt látni, hogy a gyerekek ennyire egyszerű életmódot akarnak élni. So, because of that, because that sort of sense of austerity and simplicity was there, it really jived well with Krishna consciousness. És ez a lemondás és egyszerűség nagyon jól passzolt a Krishna tudathoz. And we had zero faith in education or in the direction that the world was going in. És semmi hitünk nem volt az oktatásban, és abban az irányban, amerre a világ tartott. No faith in politicians. We Nem had hittünk a no faith politikusokban, in the economy. gazdaságban. No faith in anyone. Nem hittünk senkiben. And then but somehow or another, these same people had this phenomenal faith in Prabhupada. De valahogy ugyanezeknek az embereknek elképesztő hite volt Prabhupádban. Even when they never met him. Még amikor soha nem It's találkoztak one vele, thing akkor to have is. met him, but Egy even dolog- when they never met Prabhupada, Egy dolog, amikor valaki találkozott vele, de még akik soha nem találkoztak vele, just by nekik is. hearing about him, Csak hogy hallottunk róla, there were no
cameras at that time. Akkoriban nem voltak There were kamerák. cameras, but then that was a serious thing, photography. Voltak, de akkor ez egy komoly dolog volt, hogy valaki fényképész. So we didn't have pictures like we have now. Nem voltak képeink úgy, mint most. And at the same time, we also didn't have such easy recording facilities. És nem volt olyan könnyű felvételeket készíteni sem. So when I joined the temple, Jai Dayanita Vijay Goranga Ki Jai. That's just at that time in 1973. That's when cassettes, I don't know if any of you know what a cassette is, but that's when cassettes came into being. És amikor csatlakoztam a templomba 1973-ban, akkor jöttek a kazetták. Nem tudom, hogy tudja közülöttek még valaki, hogy mi ez a kazetta. They're a non-existent means of recording now. Most már egy ilyen nem létező hanghordozó eszköz. Yeah, these people who had no faith in anybody or anything, they just do anything that Prabhupada said. Tehát ezek az emberek, akiknek semmi hite nem volt senkiben, hajlandók voltak bármire, amit Prabhupada mondott. Give up drugs, give up illicit sex, give up. Many of us were already vegetarians. Add fel a kábítószert, add fel a tiltott nemi életet, sokan addigra már vegetáriánusok voltunk. Go out and sell books all day long. Menj ki, és egész nap árulj könyveket. My parents couldn't understand why is a university son going out on the street selling books. Szüleim ezt nem tudták így hova tenni, hogy egy egyetemista miért jár ki az utcára könyvet árulni. So it's very go out on Harinam. Kimenni Harinámra. Here we go out on Harinam. I don't know, it depends on the weather. Itt az időjárás függvénye, hogy mikor megyünk Harinámra. There's no such thing in those days. We went out on Harinam 365 days a year. Abban az időben ilyen nem volt. Az év 365 napjában So mentünk snow, Harinámra. rain, Hó volt, shine, esett, it doesn't napsütés matter. volt. We chant Hare Krishna. Nem számít, énekeljük a Hare Krishnát. That's what attracted George Harrison to Krishna consciousness. Ez vonzotta George Harrisont a Krishna tudathoz. Because he saw devotees chanting every single day, whatever was going on. Hogy a bakták minden nap énekeltek, függetlenül, hogy mi történt. It attracted a lot of people. Whether they joined or not is something else. Hogy most csatlakoztak-e vagy sem, az egy másik kérdés. So it was a very wonderful time, and in terms of mission and vision, the idea was we're, taking over the world. Ez egy nagyon csodálatos idő volt, és ugye az volt az elképzelésünk, hogy meghódítjuk a világot. It's the bowling alley today and the Vatican tomorrow. Ma ez a bowling csarnok, és holnap a Vatikán. The bowling alley is still there. It's just a bowling csarnok még mindig empty. ott van, üres. Amazing. Döbbenetes. I can't remember if the Hare Krishna sign was out there. Nem emlékszem, hogy a Hare Krishna nothing has tábla developed kint in that part of the town. De a városnak abban a részében semmit nem fejlesztettek. So, yes, we were willing to do anything. Hajlandóak voltunk bármire. And that was a very mystical thing, how it was that these faithless people are willing to do anything that, this little Indian man said. És ez nagyon misztikus dolog volt, hogy ezek a hitetlen emberek hogy hajlandóak bármit megtenni, amit ezt a kicsi indiai ember mond. And of course the reason is because what Prabhupada said was the truth. És persze az ok az volt, hogy amit Prabhupada mondott, ez az igazság volt. It was something that we were looking for. Ez volt, amit kerestünk. Or maybe we weren't even looking for it. Vagy még nem is kerestük. But when we bumped into it, then we realized this is what we need. De amikor belebotlottunk, akkor rájöttünk, hogy erre van szükségünk. And we were really looking for some, in French they say raison d'être. Some reason to, that means actually to be, not a reason to live, it's a reason to be. So what's my reason for existence? Why do I exist? És igazából van ez a mondás, hogy keressük az értelmét a létünknek. So everyone was smart enough to realize that,
you die at a certain point. Mindenki elég okos volt ahhoz, hogy megértse, hogy hát egy bizonyos ponton mindannyian meghalunk. So why work like a slave just to die? Miért dolgozzunk úgy, mint a rabszolgák, csak azért, hogy meghalljunk? That was already, I don't know why today's youth and people sort of don't see that. Nem tudom, hogy a mai fiatalok ezt miért nem látják. But, we figured that out when we were already going in high school and university. Mi erre már rájöttünk, amikor mentünk középiskolába, egyetemre. We didn't need a Krishna consciousness movement to tell us that you're wasting your time. Nem kellett a Krishna tudatos mozgalom ahhoz, hogy megértsük, hogy vesztegetjük az időnket. We were just looking for what is worthwhile. Csak azt kerestük, hogy mi az, amire érdemes az időnket szánni. That we didn't know. Azt nem tudtuk. But that, everything in the world around us was very temporary and ultimately miserable. That was, as they say, plain as the nose on your face. De hogy látni azt, hogy a világban minden ideiglenes és minden hiába való, van ez a mondás, hogy pain? And What was the saying? I didn't catch plain it. as the nose on your face. Plain, clear. Olyan világos, mint az orrod az arcodon. Never heard it. And yeah. So, by the time you get through university, you've met enough people who are the so-called the emblem of education to know that this is not what I want to be. És mikor egyetemre jártál, akkor már láttad, hogy ott vannak azok a személyek, akik az oktatásnak a szimbólumai, és láttad, hogy na, én nem ilyen akarok lenni. The professors and the deans and a professzorok, dékánok. If this is the result of education, who needs it? Ha ez az oktatás eredménye, akkor kinek kell? So, somehow or another, I don't know, 50 years later, the youth got all bewildered and they think there's something new going on out there. Valahogy így 50 év után a fiatalok összezavarodtak, és azt hiszik, hogy van valami új dolog. Hare Krishna. But so it was a very wonderful and exciting time, and we found a raison d'être. We found a reason to exist. És egy nagyon csodálatos és izgalmas időszak volt, és megtaláltuk az értelmét a létünknek. And the reason was to actually do some good for others. Ez az értelem igazából az volt, hogy tegyünk jót másokkal. Which is nothing new. Ami nem egy új dolog. Because so many people say that. Ezt olyan sokan mondják. But the problem is no one really knows what good is. De a probléma az, hogy senki se tudja igazából, hogy mi a jó. And even if they do something good, it's a temporary good. És még ha valami jót is tesznek, az egy ideiglenes jó. But something that's permanent. De valami, ami tartós. Something that's lasting. Ami kitart. Something that actually fulfills the calling of the soul. És valami, ami elégedetté teszi a lelket. That they don't know. Azt nem tudták. Whether you want it to be humanitarian or religious or political, there are so many good ideas. Lehet egy emberbaráti, vagy vallási, vagy politikai törekvés, lehet annyi jó elképzelés. But in the bottom line, it's just like everything else. You get old, you die, and it's all gone. De végső soron minden ugyanaz, hogy megöregszel, és meghalsz, és mindennek vége. So swalpamapi yasya dharmasya trayate mahatobaya. Once the fog started to clear, amikor a köd kezdett eloszlani, it does clear after a while. Egy idő után I eloszlik. can assure you. Garantálom. Once it started to clear, then and you start reading something like Bhagavad Gita. This is such a phenomenon. I never came across. You never come across something like this, but everything you read is yes, that's right. Amikor ez a köd kezd kitisztulni, és olvasod a Bhagavad Gitát, akkor ahogy nézed, akkor mindig így
Látod, hogy hát erre én nem gondoltam volna, de látom, hogy ami itt le van írva, igen, ez így van. So these books of Srila Prabhupada, we were at that time just, as I mentioned, when I joined, it was third canto part 1. That was as far as Prabhupada had got. És már említettem, hogy amikor én csatlakoztam, akkor a harmadik ének első részénél tartott Prabhupada. And Az jött ki. BBT didn't have the rights to Bhagavad Gita. Prabhupada had signed away the rights for 10 years to Macmillan. És a BBT-nek nem volt joga a Bhagavad Gitához, Prabhupada ezt a jogot átadta a Macmillan kiadónak. So we were reading Macmillan Bhagavad Gita. Mi a Macmillan Bhagavad Gitát olvastuk. And then of course we would be able to listen to Prabhupada. Persze tudtuk hallgatni Prabhupádot. Movie or movie. Movie means moving. Something that moves is a movie. I don't think that in Srila Prabhupada's time we ever saw anything. Mozgóképet? Well, no, Yadubar Prabhu was doing. Nem nagyon láttunk Srila Prabhupada idejében, Yadubara Prabhu forgatott. Yes, Yadubar Prabhu was making, and there was some very, very far out instruments that never really quite made it mainstream, that they used to project videos and stuff. És voltak ilyen eszközök, amikből aztán nem lett mainstream, de használták erre, hogy kivetítsenek dolgokat. And Prabhupada's voice, we would receive from BBT had a department where all of Prabhupada's lectures went, and it was, what's it called? I forget what it's called. BBT Archives. Anyway, and from there, every temple would get 3 cassettes a week. Tehát az volt a rendszer, hogy Prabhupád leckéket tartott, az összes leckét bevitték egy központi helyre, és onnan voltak szétosztva, hetente 3 lecke került egy templomba. So what do you do with 3 cassettes among, say, 30 devotees? Mit csinálsz 3 kazettával 30 baktának? So usually we were listening during prasadam. There's no talking. Általában prasádam időben hallgattuk, nem volt beszélgetés. We don't talk. That was another thing that Prabhupada said. Ez egy másik dolog volt, amit Prabhupada mondott. Either someone's reading or listening to Prabhupada. Prasádam közben vagy valaki felolvasott, vagy hallgattuk Prabhupádot. And usually we were listening to Prabhupada, and that's when we had the opportunity to listen. Otherwise, I think just the temple president kept the tapes. És általában akkor tudtuk hallgatni Prabhupádot, különben a templom prezidentnél voltak a kazetták. I remember once we went, 2 of us went on traveling Sankirtan. Egyszer emlékszem, hogy ketten mentünk utazó Sankirtanra. We went alone for 2 months. 2 hónapra. I had 3 cassettes. 3 kazettám for volt. 2 months. 2 hónapra. One of them was a music cassette. Az egyik egy zene volt. Prabhupada chanting Shikshashtakam. Prabhupada a Shiksástakát énekelte. Just with a pair of kartals. Csak egy karatallal. And then in the middle of it, he goes off and starts singing Krishna Tvadiya Pankaja Pankajarantam, which isn't one of the Shikshashtakam shlokas. És a közepére valahogy Prabhupada betűzte ezt a verset, ami nem tartozik a Shikshástakához. I memorized. I knew that lecture off by heart. Azt a leckét szóról szóra tudtam. So somehow, and that was something that we were very amazed in, is how is it that we have this extraordinary devotion to this person? És ez volt, ami nagyon lenyűgöző volt, hogy honnan van ez a rendkívüli odadás ez iránt a személy iránt. Where does it come from? Honnan jön ez? And it's not us, because that's not the background we came from. Tehát ez nem belőlünk, mert nem ilyen háttérből jöttünk. And it's like universal. És egyetemes. Practically speaking. Gyakorlatilag. That you see it with all devotees. Minden baktánál látható.
And that's really what we would do. We just talk about Prabhupada. És ezt csináltuk, csak beszéltünk Prabhupádról. What Prabhupada says. Prabhupád mondta. And, especially when some devotee who had association with Prabhupada would come, that was something very rare. És amikor jött egy bakta, aki Prabhupád társaságában volt, ez egy nagyon ritka dolog volt. So it, I'm just sort of finish off. You know, in this time that I finally joined ISKCON. Most már úgy befejezem, de mikor csatlakoztam végül az ISKCON-hoz. And Srila Prabhupada, you know, institution. That was another thing that we were not into institutions. És egy másik dolog, ez az intézmény, de valami, amit mi nem akartunk, az az intézmény. Now all of a sudden Prabhupada says, never leave ISKCON. És akkor Prabhupada egyszer csak azt mondja, hogy sose hagyd el az ISKCON-t. And Prabhupada placed so much emphasis on this institution. És olyan nagy hangsúlyt fektetett erre az intézményre. But over the period of time, it became very clear that you start to value what it was that I actually did. De egy idő után az ember elkezd így értékelni, amit csinál. So usually when you don't know what you're doing, általában amikor nem tudod, hogy mit csinálsz, you're making a mistake. Akkor hibát követsz el. So it's very rare that you really don't know what you're doing and you're actually doing the right thing. Nagyon ritka dolog, hogy fogalmat sincs róla, hogy mit csinálsz, de a megfelelő dolgot csinálod. Not even just the right thing, but the best thing. Nem is csak, hogy a megfelelő, hanem a legjobb dolgot. The best thing that anyone can do. A legjobb dolgot, amit bárki csinálhat. So I wasn't quite clear on that, certainly when I joined. Ez nem volt nekem világos, amikor csatlakoztam, akkor biztos, hogy nem. And just to let you know, I remember one day, I don't know, it was sort of a exceptional day because I was on Harinam. És emlékszem, egy nap, egy különleges nap volt, mert Harinámon voltam. And because usually we were on book distribution. Általában könyvet osztottunk. And we were on Harinam, we were doing on a street corner, we were standing there and chanting. És Harinámon voltam, egy utcasarkon voltunk és énekeltünk. And all of a sudden it dawned on me. És hirtelen így megvilágosodtam. It didn't. Krishna's God. Krishna Isten. Up until now, I was there because of Prabhupada. Addig Prabhupád miatt voltam ott. But then I saw there's somebody else in the picture here. De aztán úgy kezdtem érteni, hogy itt valaki más is van a képben. And that's Krishna. Aki Krishna. And I started sort of shouting out, Krishna's God. És akkor elkezdtem így kiáltozni, hogy Krishna Isten. I don't know, I've been there in the temple for 6 months. Ott voltam már a templomban 6 hónapja. Végre rájöttem. That I mean, up until then I had some idea, but now this was like sort of a little realization. Addig is azért volt valami elképzelésem, de ez egy olyan igazi megvalósítás volt. That, you know, the God that these people talk about, those people talk about, or atheists deny, and that God is this person. Hogy ez az Isten, akiről ezek beszélnek, azok beszélnek, akik valakik tagadnak, az ez a személy. Personality of Godhead. Az Istenség személyisége. So I came to appreciate what a wonderful thing that actually was. És úgy kezdtem gondolni, hogy milyen csodálatos dolog Isten. And I have to admit that in 50 years I've seen a lot. És el kell ismerjem, hogy 50 év alatt nagyon sok mindent láttam. Seen a lot, I experienced a lot. Sokat láttam, sok mindent tapasztaltam. I felt a lot. Sok mindent éreztem. I cried a lot. Sokat sírtam. But nonetheless, Prabhupada says don't leave, so I had no alternative. Prabhupada mondta, hogy ne menjetek el, úgyhogy nem volt alternatíva. And
But still, that this was the best thing that you can do. De még mindig ez volt a legjobb dolog, amit csinálhattam. Still, isn't anything better than this? In the material world, there's always going to be problems. Nincs semmi jobb dolog ennél. Az anyagi világban mindig problémák lesznek. And although Krishna consciousness movement, Lord Chaitanya's movement, isn't in the material world. És bár a Krishna tudatos mozgalom, az Úr Chaitanya mozgalma nem az anyagi világban van. Unfortunately, we happen to be in the material world. Sajnos mi az anyagi világban vagyunk. And therefore, we cause each other so much difficulty, cause ourselves difficulty. És ezért egymásnak és saját magunknak annyi nehézséget okozunk. But whatever is going on, and of course so many wonderful things that are going on. De bármi is történjen, és persze annyi csodálatos dolog történik. Being in Krishna consciousness is really the best you can get out of living in this material world. Krishna tudatosnak lenni a legjobb dolog, amit el lehet érni az anyagi világban élve. Can't do any better than that. Ennél jobbat nem lehet. The topmost position in the world is like being president of the United States. A világban ez a legmagasabb helyzet, hogy te vagy az Egyesült Államok elnöke. If presidents nowadays are anything to go by, no thank you. I wouldn't even think of it. Elnöknek lenni, hát ez az utolsó dolog, amit akarna az ember, gondolni se akarok rá. So it's a very wonderful thing. I don't know how many years I'm going to be also. This is the first time I've done this, celebrate. Nagyon csodálatos dolog, és nem tudom, mennyi idő lesz még, ez az első alkalom, hogy így ünneplek. I was looking forward to 50 years. Wow, that's real. Vártam ezt az 50 évet. Milestone. Ez egy igazi mérföldkő. And so I can just also encourage everybody else. Úgyhogy csak bátorítani tudok mindenkit. If you dig down, then you'll find that Srila Prabhupada's instructions and his movement and that same mood, it's there. Hogyha ástok mélyre, akkor látjátok, hogy Srila Prabhupádnak a mozgalma, a hangulata, ez mindig ott van. That's what you see here. Ezt látjátok itt. Chaitanya Mahaprabhu. Oh yeah, that was the other thing. Barefoot. Igen, ez volt a másik dolog, mezitláb. There's crazy people walking barefoot in the middle of the street. Itt vannak ezek az őrültek, akik mezitláb mennek az utcán. Before you're buying a pair of shoes every week, now all of a sudden you're walking around barefoot. Korábban hetente vettél egy pár cipőt, most meg már mezitláb jársz. So there you see, they're barefoot. Látjátok, ők mezitláb vannak. Don't even wear any clothes on the top. Felül ruha sincs rajtuk. Actually, Lord Chaitanya didn't even have a chadar. Igazából Úr Chaitanyának még csadarja se volt. So Prabhupada just told the artists that you should paint chadars, otherwise people won't understand. Prabhupád mondta, hogy fessetek csadart az Úr Chaitanyára, különben az emberek nem fogják érteni. Men usually they just have Brahmins. If you see pictures of Jagannath, then you'll see the pujaris. They just have dhotis, and then they have a chadar wrapped around their waist. Hogyha láttok Jagannath pujárikat, akkor ott a férfiaknak csak dótia van, és a derekukra van tekerve egy csadar. So Chaitanya Mahaprabhu's movement is what the Krishna consciousness movement is. Tehát Chaitanya Mahaprabhu mozgalma az, ami a Krishna tudatos mozgalom. And we shouldn't cover it with our own attachments. Ne fedjük be a saját ragaszkodásainkkal. But rather keep it pure. Tartsuk tisztán. And then it was called a revolution. It was called a what's that when a disease spreads? Pandemic. Pandemic. Pandemic, that's the word we use now, yeah. It's like a pandemic. It just takes over people. Well, we have lots of experience with it, with the COVID. Hívták forradalomnak, vagy járványnak, ugye van erről tapasztalatunk a COVID kapcsán. That, you're not expecting it, and all of a sudden there you are.
Nem számítasz rá, és aztán hirtelen ott vagy. I forgot all about COVID. The next thing I knew, I had it. Teljesen már megfeledkeztem a Covid-ról, és aztán meg kiderült, hogy Covidos vagyok. When I got here to Hungary Mikor last week. megérkeztem Magyarországra. So when we give Krishna consciousness as it is, amikor úgy adjuk át a Krishna tudatot, ahogy van, then it will catch people. akkor az embereket Whether they're megragadja. looking for it or not looking for it, whether they want it or don't want it, Akár keresték, akár nem, akár akarják, akár nem. it will, because it answers the calling of the soul. Mert választ ad a lélek hívására. And all souls are Nitya Krishna Das, are all servants of Krishna. És minden lélek Krishna szolgája. We're not anything else. Nem vagyunk semmi más. We're not, anyway, I won't mention any other gods, but we're not servant of any, the only servant of God, and there's only one God. Nem vagyunk más istenek szolgái, ugye Isten szolgái vagyunk, és csak egy Isten van. So, and of course the best thing was chanting Hare Krishna. És persze a legjobb dolog az a Hare Krishna éneklése volt. That was a real wonderful thing. We used to have phenomenal kirtans. Mindig elképesztő kirtanjaink voltak. Amplifiers, they didn't exist. Well, I guess they did after some time. Hangosítás egy idő után volt. But we used to have huge kirtans. Nagy kirtanok So Gaur voltak. Arti would just go on from 7 o'clock, 6:30 until 8, 9 o'clock at night. A Gaur Árati az ment 7-től, vagy akár fél 7-től este 8-ig, 9-ig. We're usually very strict with going to sleep. Nagyon szigorúak voltunk a kapcsolatban, hogy mikor feküdtünk le. 9 o'clock, lights went out. 9 órakor mindenhol lekapcsoltuk a világítást. And in the morning we had big kirtans, Mangal Arti, Guru Puja, and Sunday program. Reggelente nagy kirtanok voltak Mangal Aratin, Guru Puján, vasárnapi programon. It was quite wonderful, and I was telling devotees about prasadam. Nagyon csodálatos volt, és meséltem a baktáknak a praszádamról. We were poor, but we really ate well. Szegények voltunk, de nagyon jól ettünk. I mean, Sunday feast was a Sunday feast. A vasárnapi lakoma, az vasárnapi lakoma volt. It was just like now we have a Gaur Purnima feast. Mint hogy most van Góra Purnima lakoma. That's what a Sunday feast was every Sunday. Olyan volt a vasárnapi lakoma minden vasárnap. Like what we have now, Gaur Purnima. Mint ami most a Gaur Purnim lakoma. We have a Sunday feast with some preparations, but there it was full on every Sunday. Van vasárnapi lakománk is, néhány fogással, de akkor mindegyik vasárnap teljes nagy lakoma And volt. it was very important. It's what kept a lot of devotees in Krishna consciousness. És nagyon fontos volt, sok baktát tartott a Krishna tudatban. And even when it's not keeping you in Krishna consciousness, it's still wonderful. És ha nem is tart a Krishna tudatban, akkor is csodálatos. That's today when we had lunch. I was telling the devotees, it's a good time we're not during the time of Chaitanya Mahaprabhu. Ebédnél mondtam a baktáknak, hogy jó, hogy nem Chaitanya Mahaprabhu korában vagyunk. Because when Lord Chaitanya was here, when he was serving, Mert amikor az Úr Chaitanya itt volt, és ő szolgált, his hands were like this. ekkora keze volt, So, and he would keep feeding the devotees until they were up to és here. a baktákat a nyakukig etették, amíg nem voltak teli egészen a nyakukig. It was always feast. És mindig lakoma volt. So when you read Chaitanya Charitamrita, there's no, you ate a few chickpeas. Hogyha a Chaitanya Charitamritát olvasod, akkor nincs olyan, hogy csak egy pár csicseri borsót eszel. Yeah. Prabhupada said, 8 chickpeas in the morning. Why not 9? Prabhupada said 8. 8 chickpeas in the morning. Szóval Prabhupád mondta, hogy egyél meg reggelente 8 csicseri borsót. So miért nem we 9-et? Prabhupád 8-at mondott. Yeah. Prabhupada said 3 pieces of fruit
apple, banana, orange. Prabhupád mondta, You have to 3 have darab it gyümölcs. every morning. Alma, banán, We narancs. used to have Azt tettük minden porridge reggel. usually, Általában zappelyhet ettünk, and zapkását, some little maha. kis mahát. But just the same thing. All our diet, everything was, Prabhupada said. A diétánk minden arról szólt, hogy Prabhupád mondta. Prabhupada said you have to drink milk as hot as you can bear it. Prabhupád azt mondta, hogy a tejet olyan forrón kell meginni, amennyire csak bírod. So that meant that every night your tongue and your throat was just all scalded. Every single Ez azt jelentette, hogy minden egyes este a nyelved és a torgod, ezt megégetted. I'm psychologically scarred from that since then. Ez pszichológiai sebeket ejtett rajtam. I drink lukewarm milk. Most langyos tejet iszom I csak. can't drink that hot milk. And it has to be so hot that you can't bear it. Annyira forrónak kell lenni, hogy már nem bírod ki. Prabhupada said to do it, so we did it. Prabhupád mondta, úgyhogy csináltuk. And one banana, that was supper. És egy banán, ez volt a vacsora. Powdered milk and banana. Tejpor és banán. Okay. Tejporból készült tej és banán. Anyway, we're all very fortunate here by Srila Prabhupada's grace. Mindannyian nagyon szerencsések vagyunk itt Srila Prabhupád kegyéből. And I think that everybody in their own lives feels Prabhupada's presence. Azt gondolom, hogy mindenki a saját életében érzi Srila Prabhupád jelenlétét. And sometimes Srila Prabhupada is present in a devotee's life when is present in someone's life when they're not even a devotee. És van, hogy Srila Prabhupád jelen van valakinek az életében, még akkor is, hogyha nem bakta. I'll just tell one story. Csak egy történetet elmesélek. You may have heard it. Lehet, hogy már hallottátok. Nem tudom. At a certain point, New Vrindavan, due to its leader, was actually kicked out of ISKCON. Volt egy olyan időszak, amikor Új Vrindávant a vezetője miatt kirúgták az ISKCON-ból. So all of New Vrindavan was out of ISKCON. Egész Új Vrindávan az ISKCON-on kívül volt. And of course Prabhupada's palace is there. Persze ott van Prabhupád palotája. Has anybody been there to see Prabhupada's Volt palace? már ott valaki közületek? Nobody. Senki? Wow, one person. Egy személy. Oh, it's a very, very beautiful. Nagyon gyönyörű. Not huge. It's actually just a big house, but it's beautiful. Beautiful. All made by devotees. Egy nagy ház, de nagyon gyönyörű, és a bakták építették. Practically, with the exception of the nails, everything is made by devotees. Gyakorlatilag a szögeken kívül mindent bakták készítettek. Anyway, they were out of ISKCON. Tehát lényeg az, hogy akkor ők kívül voltak az ISKCON-on. And so, but still guests are coming, and a lot of tourists, almost like 1 million tourists a year are coming. De még mindig jöttek vendégek, körülbelül 1 millió turista jön oda évente. So, we got 30,000 tourists in New Rajadam, so 30 times that. Új Rajadamban 30 000 turista jön, szorozzátok meg azt 30-al, az sok. So thousands a day. 1000 ember naponta. And anyway, once this lady was there, a tourist, ordinary karmi. Egyszer jött egy turista, egy közönséges karmi hölgy. And she's just standing in front of Prabhupada's. There's quite a few deities of Prabhupada. There's deity of Prabhupada in the temple room. Ott van több Prabhupád murti, van egy a templom szobában. In his prasadam room. Prasadam szobában. Where he's translating. Ahol fordít. I think maybe there's another one. Talán van még egy. So she's standing in front of Prabhupada in the temple room. Tehát ott állt ez a hölgy Prabhupád előtt a templom szobában. And she hears this voice. És hall egy hangot. Take the shoes. Vidd a cipő. Look around, there's nobody there. Körülnézett, nem volt ott senki. She hears a loud voice, just like I'm talking. Take the shoes. Megint egy ilyen hangos hangot hallott, mint ahogy én most beszélek, hogy vidd a cipőm.
Doesn't, of course, where are their shoes? Everybody's, walking around in slippers, barefoot. És itt jön, hogy milyen cipő, mindenki mezitlábban. But she sees there's a shoes on Prabhupada's. Well, we don't have, but there's Prabhupada's shoes on Nekünk itt nincs, Vyasasana. de a Vyasasana ott vannak Prabhupádnak a cipője So papucson. third time she hears it, she says, take the shoes. Tehát harmadszor hallotta, hogy vidd a cipőm. So she takes the shoes, puts it in her bag, Megfogja ezt a cipőt, berakja a táskájába, and just takes them. és elviszi. So some years later, then that leader was left, and New Vrindavan is back in ISKCON. Néhány évvel később az a vezető elment, és új Vrindában újra visszakerült az ISKCON-ba. And I don't know, 15 years has gone by. Eltelt 15 év, And this woman has Prabhupada shoes at home. és ennek a hölgynek otthonában ott vannak Prabhupada cipője. One night she has a dream. És egy éjszaka volt egy álma. And Prabhupada comes to her Prabhupada megjelent neki, and he says, okay, thank you. Now you should take the shoes back. mondta, hogy köszönöm, most vidd vissza a cipőm. So she brought the shoes back Visszahozta a cipőt, and she told the people és elmesélte az embereknek, that, someone stole the shoes. hogy valaki ellopta a Well, it cipőt, was me, én voltam, but it's not my fault. de nem az én hibám, He told me to do it. ő mondta. So she brought it back. Visszahozta. So, yes, Srila Prabhupada is present, and when you know what Prabhupada wants, then you can do what Srila Prabhupada wants, and when we do what Prabhupada wants, then life becomes worth living. És ugye Srila Prabhupada jelen van, és hogyha tudod, hogy mit akar Prabhupada, akkor tudod csinálni azt, amit Prabhupada akar, és hogyha azt csinálod, amit Prabhupada akar, akkor értelme van az Because életednek. then you'll be doing the right thing. Mert akkor a megfelelő dolgot csinálod. Otherwise, it's hopeless. Máskülönben reménytelen. This world is hopeless. Ez a világ, ez reménytelen. As Prabhupada said, Prabhupada mondta, I've been everywhere, voltam mindenhol, I've seen everything, láttam mindent, take it from me. There's fogadjátok el nothing tőlem. in this material world. Nincs semmi ebben az anyagi világban. Hare Krishna. Hare Krishna. Jai Srila Prabhupada ki jai. I wanted to remind everybody about Nitya Seva. Akartam mindenkit emlékeztetni a Nitya Szévára. Yeah, and it's part of our. It's still going on. Még mindig folytatódik. We will make a report soon Hamarosan fogunk that you beszámolni, can all see, amit majd mindenki láthat. and yeah, we're making fantastic progress Fantasztikusan halad. in terms of now. Dayanitai Vijay Gauranga, their maintenance is starting to also be subsidized. Most már Dayanitai Vijay Gauranga fenntartása is támogatott. Expenses are subsidized as yet, not fully covered, A költségek támogatva vannak, nincs még teljesen lefedve, but things are going great thanks to your support. de jól mennek a dolgok, köszönet a támogatásotokért. And if devotees have forgotten all about it, És ha a bakták már megfeledkeztek róla, I'm here for a while to remind you all about Nitya itt Seva. vagyok egy darabig, hogy emlékeztesselek. So we'll be talking about it a little more. Fogunk majd róla Jai Shri beszélni. Sivarama Swami Sundar ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Sri Sridhar Nitai Vijay Gauranga ki jai. This is Rath Yatra, and this is Lord Chaitanya's Mahaprakash. Ez itt a Ratha Yatra, és ez pedig az Úr Chaitanya Mahaprakása His kettelés. great revelation, time of revelation. A nagy kinyilatkoztatás. Hare Krishna.
Hare Krishna. So let's chant a little Hare Krishna, and then prasadam félkor volt. And Énekeljünk még. then we're going to have some prasadam. Hare Krishnát, és aztán lesz egy kis prasádam. Hányan vannak itt? Mondtam. Hare Krishna. Hare Krishna. We were just going to have this as an in-house function. Ez csak egy ilyen kis belső programnak indult. Gormani said, no, I'm going to have a revolution on my hands. Goramani mondta, hogy akkor forradalom lesz. So, Mani will have nice prasadam afterwards in the prasadam room. Lesz finom prasádam a végén, a prasádam szobában. Acharya, akkor te játszál, ülj itt, játszod ezt, és akkor csak neki kell egy mikrofon. Hare Krishna. Van még egy mikrofon? Oké, itt van Vedát. Énekelj, csak ne énekelj túl magasan, jó? Krishna. Igen. Fel fog kelleni állni. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna
Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna, Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Ram, Ram Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Rama Rama, Hare Hare. Jai Sisiddhalitai Vijay Gauranga ki jai. A bakták, akkor megyünk itt ezekre a képekre, amikor ugye, ahogy Chaitanya Mahaprabhu, Úr Nityananda itt vannak háromdimenziós formában, kétdimenziós forma, nekik az mindegy, ugyanannyira legfelsőbb Úr. És amikor képek előtt, akkor úgy képviselnek, és adnak nekünk egy lehetőséget, hogy belépjünk Krisnának a kedvtelésébe, és ugyanakkor imádkozni az Úrnak. Szóval itt van az a Mahaprakash, aminek a részletét most nem fogunk mondani. Azt hiszem, hogy ismerik a bakták, amúgy Chaitanya Charitamritában erről nincs sok írva. Chaitanya Bhagavat nagyon részletesen leírta. És de itt a Vajsnavok, bakták kapják Chaitanya Mahaprabhu kegyét. Szóval, hogy osztja Sri Chaitanya Mahaprabhu az ő kegyét a baktáknak, és ez egyik szerepe, amikor Úr Chaitanya jön, mindegyik bakta, amit akar, akkor Úr Chaitanya azt ad. A kérdés, hogy mit akarunk, mi az, ami lelki vágy, ami engedve van, és amit lehet kérni Úr Chaitanyától. Itt a középső, az most Chaitanya Mahaprabhu nem el van merülve az ő saját szerepébe, mint Srimati Radharani és Jagannath meg Úr Krishna, és hozzák Krishnát vissza Brindavanba, és ott a Brindavan kedvtelésekbe. Szóval itt megérteni, hogy igazából mi az, amit Chaitanya Mahaprabhu önmaga tapasztal, ami az ő személyes dolga, de ugyanakkor ennek is van, ahogy lehet látni, körül van véve baktákkal, úgy Chaitanya ritkán van egyedül, hát sosincs egyedül, mindig van valamennyi bakta vele, és ott is mindenkinek van egy szerepe ebbe. Itt most a szerep az, hogy tudjon Úr Chaitanya elmerülni a Srimati Radharani hangulatába, és a távol oldalon, hát legalább ottani falon, ott meg van Chaitanya Mahaprabhu, aki, ahogy ő meg Patita Pavana Hetutava Avatar. Szóval Úr Chaitanya, Úr Nityananda jönnek megmenteni a legelesettebb embereket, akkor Jagai és Madai volt arról a példa, lehet, hogy mostan már rosszabbak vannak, de nem baj, Chaitanya Mahaprabhu jön, és ő jött megmenteni, nem megölni azok, akiknek rossz természetük van, hanem őket megmenteni, felemelni, és főleg amikor bakták akarnak szankirtánozni, prédikálni, könyvet osztani, és másoknak adni Krishna tudatot, akkor kérik. És persze mindezek a hangulatok, akkor ez megtalálható itt úgy Chaitanya Úr Nityanandába, és akkor azért így vannak a szobába, a templom szobába, és ez ad nagyon jó meditációt, amikor jövünk csapászni. Jai Sisiddhalitai Vijay Gauranga ki jai. Hát, jó, van 5 perc, nem.
Nem szabad, nem szép csak így kisétálni ilyenkor, de akkor még jó. Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jai Radha Madhava Jayu Kunja Vihari Jai Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Gopi Jana Balaba Girivanadhari Jayu Girivanadhari Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Gopi Jana Balaba Girivanadhari Jayu Girivanadhari Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Yashodanandana Jayu Raja Jana Ranjana Sodanandana Jaya Braja Jana Ranjana Yashodanandana Jayu Raja Jana Ranjana Jaya Yashodanandana Jaya Braja Jana Ranjana Yamuna Tiravanachari Kunjabe Hare Jayu Kunja Vihari Yamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari
Yamuna Tira Vanachari Jai Kunja Vihari Jayo Kunja Vihari Yamuna Tiravanachari Jaya Kunja Vihari Jaya Kunja Vihari Jai Radha Madhava Jayo Kunja Vihari Jayo Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jayo Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jai Shri Shri Radha Shyama Sundar ki Jai. Jó, kedves bakták, van szép prasadam, lehet menni a prasadam szobába. Gaur Bhakta Vrinda ki Jai. Jayo Kunjabi Hari. Nem volt sok idő. Jayarada Madhava Jayo. Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare. Ti mentek? Hol van Tarlakshmi?